Sziasztok! Bélteki Katalin vagyok, szociális asszisztens és esélyegyenlőségi aktivista. Nőnap alkalmából szeretnék megosztani veletek néhány gondolatot a férfi mozgalomról, a feminizmusról és a változó női és férfi szerepekről. Nőnap közelettével a média újra és újra feldob régi témákat, mint például a férfiak és a nők bérezése közötti különbséget, a bérkülönbséget. Az a helyzet, hogy erről az Egyenlő Bánásmód Hatóság már készített egy társadalomkutatást, egy felmérést, amelyben 2009 és 2013 között, tehát 4 évig vizsgálta a magyar helyzetet, és arra megdöbbentő következtetésre jutott, hogy nincs számottevő különbség a férfiak és a nők bérezése között, amennyiben azonos munkakörben dolgoznak. Ha körülnézel a saját munkahelyeden, a saját környezetedben, megfigyelheted, hogy ha valaki többet keres nálad, nem azért teszi, mert férfi vagy nő, hanem azért, mert vagy magasabb az iskolai végzettsége, vagy túlórázik, vagy egész egyszerűen veszélyesebb, nehezebb munkát végez, mint te. Ezért nincs értelme ezen a problémán rágódni, hiszen igazából nem is létezik ez a probléma, ezt csak azért találjuk ki, hogy lehessen valamivel piszkálni a másikat, lehessen támadni a férfiakat, holott igazából úgyis összedolgozunk, és otthon a háztartásban férfiak és nők összeadják a keresetüket. A másik probléma, amit föl szoktak hozni, az az üvegplafon problémája, miszerint, ugye, mert ez egy elmélet, miszerint a nők nem tudnak elhelyezkedni, vagyis hogy nem engedik őket egy bizonyos vezetői szint fölé emelkedni. Na most ez a nem engedik, ez egy nagyon érdekes probléma, ugyanis semmi akadálya nincs annak, hogy egy nő nagyon magasan képzett, tanult ember legyen, hogy meglegyenek benne a vezetői képességek, és ezáltal eljusson egy magasabb szintre. A vezetői szerepbe általában azért nem kerülnek nők, mert vagy nincs meg az a képesítésük, vagy ha megvan, esetleg nem vállalják azt a plusz munkát, vagy nincs bennük az a plusz energia, ami egy vezetőhöz kell, ami egy vezetői szerephez kell, illetve ugye ott van az, hogy ha gyereket vállal, és azt mondja, hogy na, én most a karrieremet itt félbehagyom, mert én a kisgyermekemmel szeretnék foglalkozni. Csak akkor ne legyen fölhozva az, hogy a férfiak nem engedik a szint fölé a nőket, mert nagyon is engedik. Én nagyon sok olyan helyen dolgoztam, ahol női vezetők voltak, és nagyon jól érezte magát az egész közösség, jól működött a dolog, mert nem attól lesz egy vezető jó, hogy férfi vagy nő, hanem hogy megvannak benne a képességek. És innentől kezdve ez az üvegplafon elmélet számomra teljesen megbukott. Tehát a médiának ez az örökzöld slágere, ezen szeret rágódni, ez az, amit mindig felhoznak nőnapon, és meg kell, hogy valljam őszintén, ezek nem is igazi problémák, meg már a statisztika is bebizonyította, nem is létező problémák. Vannak viszont ennél sokkal komolyabb problémáink, nagyon is létező problémáink, mégpedig az, hogy a világon a nők megítélése egyre rosszabb és rosszabb. Ez sokban köszönhető a feminista mozgalmaknak, amik nagyon szép küldetéssel indultak, de nagyon csúnya gyűlölet hadjárattá alakultak át. Sajnos az a helyzet, hogy amikor az ember például elvált nőként próbál elvált férfiakkal ismerkedni, azzal kell, hogy szembesüljön, hogy hihetetlenül kizsigereltek, bizalmatlanok, megtörtek, és sokszor ki is fosztottak, hiszen ne felejtsük el, hogy válláskor a nők sokkal jobban kerülnek ki anyagilag, meg úgy egyáltalában sokkal jobban jönnek ki egy vállásból, mint a férfiak. A férfiak többsége, nem is többsége, de elég jelentős részük hajléktalan szálon végzi, nagyon sokan alkoholizmusba fordulnak, és nem azért, mert a férfiak ilyen gyengék vagy hülyék, hanem egész egyszerűen azért, mert a társadalom kizsigereli őket, amikor vállásról van szó. Pedig annak idején adott esetben az ingatlant közösen vette a pár, de valahogy végül az apuka mégsem tud belőle sem anyagi, sem lakhatási bármit is kapni. És a gyereket is ugye nem ketté vágjuk, nem ide rakjuk, oda rakjuk, hanem szinte mindig az anya kapja a gyerekeket, akkor is, ha adott esetben nem a legalkalmasabb a gyerek érzelmi biztonságban való felnevelésére, mert önmagában az, hogy a gyereked életben marad, még nem jelenti azt, hogy jó anya is voltál. Szóval igazából vannak súlyos problémáink is, amivel igenis foglalkozni kéne. Az egyik az, hogy miért kell a férfiakat gyűlölni, amikor már rég van szavazati jogunk, gyakorlatilag már nem hogy jogegyenlőségről, hanem jogi előnyökkel kell foglalkoznunk, amikor a nőkről beszélünk. Sok mindenben jobban járunk,
Gondolj csak bele, hogy amikor végigmész az utcán, olyan táblákat látsz, hogy pultos lányt fölveszünk, mert még az sem mindegy, hogy a pult mögött kiáll. Még ott is előnnyel jár, hogyha te lány vagy, mert akkor mehetsz a pult mögé dolgozni, de ha fiúként mész, valószínűleg elküldenek, hogy bocs, de ki volt írva, hogy lányt szeretnénk, holott nem tök mindegy, hogy ki adja oda a kakaós csigát a pékségbe. A lényeg az, hogy igenis vegyük észre, hogy rengeteg előnyhöz jutottunk. Igazából a ló egyik oldaláról átestünk a ló másik oldalára. Most nem a nők vannak elnyomva, hanem lassan már a férfiak. És ebből nem az lesz, amiről sok feminista, nem mindegyik, de sok feminista arra gondol, hogy végre akkor jóság lesz és boldogság, de nem. A gyűlölködésből soha nem lesz boldogság. Egyrészt nem lesz béke, másrészt gyűlöletet szül. Mennyire szeretnéd azt, hogy az utcán megtámadjanak a férfiak, mert már tele van a hócipőjük abból, hogy hajléktalanok legyenek, hogy alkoholizmusba taszítsuk őket, hogy úgy egyáltalán pokol legyen az élete annak, aki kukival születik a világra. Ez lesz a vége, meg fognak verni, meg fognak támadni, és erősebbek, és most mondhatod azt, hogy jó, de majd viszek magammal valami önvédelmi fegyvert. De nem lenne egyszerűen értelmesebb, hogyha nem gyűlölködnénk, meg nem szítanánk a problémát. A férfiak és a nők különbözőek. Önmagukon belül is, tehát két nő között is rengeteg különbség van, és a nők és a férfiak között is rengeteg különbség van, ahogy a férfi és férfi között is rengeteg különbség van. Meg kell figyelni, hogy a másik embernek mi a tehetsége, miben jó, miben ügyesebb. És arra kell építeni, amiben gyengébb, amiben nem olyan jó, azzal nem ostorozni kell, hogy te milyen nyomoréknak születtél, hanem ki kell egészíteni benne. Nőként ez a feladatunk, vagy hát mindkét nemnek az a feladata, hogy a másik hiányosságait kiegészítse. Mert együtt, férfi és nő sokkal erősebb, boldogabb és egészségesebb is. Ezt egyébként statisztikák is kimutatták már, ugye, ahogy jól tudom, ugye kimutatták már azt is, hogy házasságban élő férfiak magasabb életkort érnek meg. Na most ebbe persze bele lehet kötni, de pedig az asszony milyen idegesítő, blablabla, bla, bla, mert nem is arra a házasságra gondolnak, ami így együtt maradt megszokásból, mert ugye szokták mondani, hogy hát a házasságok 50%-a vállással végződik, a másik 50%-a meg marad gyűlölködőben, szóval egy nagyon pici réteg van, aki boldogan marad együtt a házasságban. De vegyük figyelembe, hogy azokban a házasságokban igenis sokkal egészségesebbek az emberek, a férfiak is, és a nők is, mert mind a kettőjüknek alap elemi szükséglete, hogy párja legyen. És igenis együtt erősebbek vagyunk, mintha egymás ellen harcolunk. Ha egymás ellen harcolunk, abból soha semmi jó nem fog felépülni, de ha összefogunk, akkor például a közös ellenségeinkkel sikerrel felvehetjük a harcot, úgy, mint a környezetszennyezés vagy a gazdasági válság. Ugye szó volt arról, hogy azt hisszük, hogy különbség van a férfiak és a nők bérezése között, kiderült, hogy nincs, viszont mind a kettő nagyon keveset keres, és ez csak rosszabb lesz. Úgyhogy mi lenne, ha nem arra csesznénk el az energiánkat, hogy bántsuk egymást, hanem összefognánk és megmentenénk ezt a szerencsétlen bolygót, mielőtt totálisan elpusztul az egész, és férfi és nő mind mennek a levesbe. Tehát én úgy gondolom, hogy a nőnap egy remek alkalom arra, hogy egy kicsit magunkba tekintsünk, és újra megleljük magunkban a női értékeket, a kedvességet, a támogatást, és ne a nemek közti háborút szítsuk, hanem a békét próbáljuk meg előteremteni. Kívánok mindenkinek békés, szeretetteli nőnapot!